Németh Nyiba Sándor Kenyeri mesék. Furcsa család. Kenyeri ege alatt tolakodó felhők sötétítették el a napot, de Irén mama és Sanyi papa jó kedvre derítette a gyerekeket. A papa kifogta a hintóból a barbacs és a fekete baba névre hallgató lovakat. Az egyik kantárszárat Franciska kezébe adta, a másikat Sünci kezei szorították. A fáradt lovakat bevezették az istálóba, és abrakot raktak eléjük. A hosszú útról kimerült két kislány az udvar hátuljába sietett, hogy találkozhassanak számukra még ismeretlen, gyalázatos névre hallgató vízilóval és a morcos, örök mozgó kis orszarvúval, rombolóval. Irén mama gyors léptekkel igyekezett a gyerekek által kivált medencéhez. Még jó, hogy nem töltötték fel a pancsolót, ahogy korábban tervezték. Mit láttak szemei? Az állatkertből megszökött két rosszaság hátán néhány napos kiskacsák, kislibák üldögéltek. A part melletti bokrok alatt kotlós pihent, a tollai között megbújtak a csirkék. Távolabb két japán csibe, gyöngytyúk, kis pávák. A tyúkanyó hívogatta a libákat, kacsákat, nem mert bemenni utánuk, hiszen nem tud úszni. Kérdések sokasága hangzott el Franciska és Sünci szájából. Nagyon érdekelte őket a tyúkanyónak, hogyan lehet több fajta kicsinye. Irén mama elmagyarázta, hogy egy zsomborban összegyűjtötte a sokfajta állat tojásait, amikor kotyogó hangot adott a kiválasztott tyúkanyó, ráültette a tojásokra. 3 hétig éjjel-nappal rajta ült, hogy mindig melegen tartsa a tojásokat, mert amelyik kihűl, záptojás lesz. Gondosan igazgatta maga alatt naponta egyszer evett a kotlós. Irén mama nem vette észre, hogy egyik este a hegy nevű erdőből Mira és Maxi elcsentek 2 tojást, és magukkal hozták. Később kiderült, az egyik varjú tojás volt, a másik szarka tojás. Este becsempészték a kotlós alá. Sanyi papa felfigyelt a távoli ricsajra. Friss zöld füvet vitt gyalázatosnak és rombolónak. A két virgonc észrevette a papa kezében a füvet, ugrándozni kezdtek. A hátukon üldögélő kacsák, libák közül néhányan beleestek a vízbe. A gyerekek megijedtek, de a nagyszülők nyugalomra intették őket. Jól tudnak úszni, idővel kijönnek. Romboló és gyalázatos egymást lögdösve kívánszorogtak a partra, és ették a finom falatokat. Irén mama óvatosan levette az állatok hátán maradt libákat, kacsákat. Oda vitte a tyúkanyó alá, hiszen édesanyjuknak tekintették. A következő kérdés arra vonatkozott. Hogy értik meg egymást az állatok, hisz a kacsák hápognak, a libák gágognak, a csirkék csipognak, a többiről nem is beszélve. Maxi megmagyarázta. Ez egy különleges család. Össze-vissza fecseg mindenki több nyelven. Sanyi papa közbeszólt. Szerencse, hogy a varjú és a szarka fiókák még kicsik, mert megennék a kis lurkókat. Váratlanul betoppant Manci és Ili néni,
Irén mama és Sanyi papa lányai. Ők nagy tapasztalattal rendelkeztek a furcsa esetek megoldásában. Elmondták Franciskának és Süncinek. Naponta többször meg kell etetni a szarkát és a kányát. Eljön majd az idő, hogy felnőnek, és vissza kell őket engedni a természetbe. Mormogó nyüsszítésre lett figyelmes a kis csíkos malacát tisztogató Kinga. Észrevette, hogy a ház előtt levő árokban vergődik egy kis pávakakas. Nem tud úszni. Szuki kutya nem tétlenkedett, beugrott a vízbe, óvatosan fogai közé vette a gyengélkedő állatot. Időben érkezett. Ha a víz elsodorja a híd alá, ki tudja, hol kötött volna ki. Ha Szuki kutya nincs a helyzet magaslatán, a víz árja magával vitte volna a kis pávát. A lánka patakba, onnét a hatalmas Rába folyóba. Szuki odaszaladt Franciskához, a kezébe adta a megriadt csöpséget, a nagyszülőkkel együtt odavitték a kotlóshoz. Felborzolt tollal fogadta kicsinyét. A zűrzavar közepette Manci és Ili a nagy diófa alatt megterítették az asztalt. Sokféle finomság várta a gyerekeket. Mira és Maxi a nap folyamán a lánkában halat fogtak. Abból is jutott mindenkinek. A lakomához az állatok is csatlakoztak. Itt-ott elcsentek egy-egy falatot. Sanyi papa szigorú tekintetet rendet. Irén mama kikészítette a szappant, lavort, törülközőt az esti mosakodáshoz. Megfáradt a nap melege, előbújt a hold rideg fénye, lassan elcsendesült az udvar.